Jó napot kívánok! Vége a Forma 1-es holt szezonnak. Szerencsére megúsztuk a dolgot elvonási tünetek nélkül. És ahogy látták, a király visszatér. Kiderül majd, hogy ász lesz-e belőle, vagy tök alsó. Más jelentős változás tulajdonképpen a Forma 1-ben erre a szezonra nincs is, ugye? Weber Gábor, Szabó Róbert. Nincs, nem is érdemes róla beszélni, tulajdonképpen alig változott valami. Egy apró módosítás, ami egészében megváltoztatja majd a versenyek képét, az az, hogy nem lehet ezen túl tankolni, és ennek megfelelően teli tankkal kell rajtolni a futam elején, ami jó 4-5-6 másodperccel lassabb köridőket jelent, majd nehéz autókat, meg sok más bonyolult nehézséget a versenyzőknek, nem csapatoknak. Nőtt a létszám, idén 12 csapat 24 versenyzője harcol a Forma 1-es világbajnoki címért. Az egyes rajtszámot a McLarenhez igazoló tavalyi világbajnok Jenson Button viseli, csapattársa a 2008-as világbajnok Lewis Hamilton. Utoljára 1989-ben volt két világbajnok csapattárs, a Senna-Prost kettős is a McLarent erősítette. Az év visszatérője a 7-szeres világbajnok Michael Schumacher, akinek csapattársa, szintén német és nagy tehetségnek tartott Nico Rosberg lesz a McLarenből kiváló és önálló gyári csapatot indító Mercedes istálónál. A Red Bull a stabilitás híve, a Vettel-Webber duó megmaradt 2010-re is. Tavaly csapatban és Vettel révén egyéniben is második helyet szereztek. Idén már a világbajnoki címet várják tőlük. Tavalyi hungaroringi balesete után most ér vissza a Ferrari brazil pilótája Felipe Massa, csapattársa a rallizást választó Kimi Räikkönen helyén a kétszeres világbajnok Fernando Alonso lesz. A Ferrari 2007 után ismét szeretne egyéni világbajnokot avatni. Egy rutinos öregróka és a legtehetségesebb újonc. Rubens Barrichello és a GP2 tavalyi bajnoka Nico Hülkenberg sok meglepetést okozhat az idén. A Williams csapat a Toyota motorokat Cosworthra váltotta. A holtidényben tulajdonost és pilótákat cserélt a Renault istáló. A lengyel Robert Kubica személyében egy nyerőtípusú versenyzőjük már biztosan van, akinek a Forma 1 történetének első orosz pilótája Vitali Petrov lesz a csapattársa. A két kakuktojás, Adrian Sutil és Vitantonio Liuzzi nagyon gyors pilóták, de még futamot nem nyertek. A Force India Mercedes-szel úgy tűnik, idén erre meg lesz a lehetőségük. Második idényét kezdi a Forma 1-ben a mezőny egyetlen svájci pilótája Sebastian Buemi, csapattársa a tavaly Magyarországon bemutatkozó katalán Jaime Alguersuari lesz. A Toro Rosso a 2009-es világbajnoki utolsó helye után idén szeretne fellépni a középmezőnybe. Fejlesszünk ki egy jó autót, ez lehet a célja a két tapasztalt pilótának, Jarno Trullinak és Heikki Kovalainennek. Közös munkájukból kisülhet valami jó, de csak idővel, mert a Forma 1-be visszatérő Lotus egyenlőre nagyon lassú. Az utolsó utáni pillanatban vált biztossá a Hispania Racing indulása. A szezon előtti teszteken egyáltalán nem vettek részt. A csapat pilótapárosának mindkét tagja teljesen újonc. Az indiai Karun Chandok mellett viszont van egy nagy név is, hiszen Bruno Senna, a néhai háromszoros világbajnok Ayrton Senna unokaöccse. A legfurcsább alakulat. A váratlanul visszatérő 38 éves Pedro de la Rosa és a tavaly felbukkanó Kamui Kobayashi kettősénél már csak a csapat elnevezése meglepőbb. A BMW Sauber Ferrarit a neve ellenére azért komolyan kell venni. A Manor Motorsport alsóbb kategóriákban évek óta sikert sikerre halmoz. Most Virgin néven a Forma 1-jel is megpróbálkoznak, a tapasztalt Timo Glockkal és az újonc brazil Lucas di Grassival a volán mögött. A Virgin autója az első, amelyet kizárólag számítógépes szimulációk alapján terveztek. Az idén bevezetett új szabályok közül a tankolás verseny alatti betiltása a legradikálisabb változtatás. Az elmúlt 16 évben ugyanis az utántöltés, illetve az autók súlya és fogyasztása határozta meg leginkább a csapatok stratégiáját. Nos, ez a faktor most kikerült a rendszerből. Mivel az eddigi üzemanyagmennyiség dupláját kell beletölteni az autókba, a tank és ezáltal a kocsik mérete elsősorban hossza is megnőtt, akár 10-20 cm-rel. Csak nem kétszer annyi üzemanyagot kell a tankba tölteni, mint korábban, és ezt a tartály hosszanti megnyújtásával oldottuk meg, ezért az autók is hosszabbak lettek. A korábbinál jóval nagyobb üzemanyagtank miatt az autók súlyeloszlása is megváltozott, ezért a Forma 1 hivatalos gumiszállítója, a Bridgestone 2 centivel keskenyebb első abroncsokat szállít. 7 év után ismét új pontrendszert kell megtanulnunk a Forma 1-ben. Mostantól az első 10 helyezett kap világbajnoki pontot, a győztes 25, a második 18, a harmadik pedig 15 egységet.
A győzelemért tehát 7 ponttal jár több, mint a második helyezésért. A szabályalkotók szerint ez kellő motiváció a nagyobb kockázatvállalásra. És hogy az élpilóták hogyan vélekednek az új szabályokról? A győzelem mostantól még fontosabb, hiszen sokkal több pont jár érte, mint a második helyért. De azt kell mondjam, hogy legalább 6 pilóta képes arra, hogy harcban legyen a világbajnoki címért, szóval mindenkire figyelni kell. Ha a közel 160 kg súlyú üzemanyagot cipelsz magaddal, akkor nagyon figyelni kell a gumik használatára, mert gyorsan elkopnak. Ezért a nehéz autó finomabb vezetési stílust igényel. Ehhez majd alkalmazkodnunk kell, de én szerencsés vagyok, mert amúgy is így vezetek. Sok üzemanyaggal a fedélzeten az autók lassabbak. Lassabbak az egyenesben, lassabbak a kanyarokban, féktávon, olyan, mintha lassított felvételben vezetnénk, de a vezetési stíluson összességében nem kell idén sokat változtatni. Hogyan változhat meg a Forma 1-es élmény egy-egy hétvégén a szabályváltozásokkal? Hát más lesz a versenyek kimenetele, tehát taktikailag teljesen más fogunk látni. Ugye nem lehet már arra bazírozni, hogy amikor bejönnek kereket cserélni és tankolni, akkor a tankolási idő változtatásával tulajdonképpen le lehet rövidíteni egy kijárás, és valaki elé lehet ugrani, vagy jobb, gyorsabb boxmunkával. Most ez kizárólag a kerékcserékkel történhet meg, ami azt jelenti, hogy miután egész télen ezt gyakorolták a csapatok, meg egy-két dolgot még filmot ittak is akár a kerék anyákon, az agyakon, vagy az autóemelőkön, 3-3,5 másodperc alatt meg lesznek a kerékcserék. Tehát nagyon kevés lesz az idő, amit lehet hozni egy csapaton, leginkább a hibáknál, tehát valamelyik csapat ezt elrontja. Ennek megfelelően a pályán kell majd többet tenni a versenyzőknek azért, hogy elé kerülhessenek a másiknak, magyarul a pályán kell eldönteni, előzni kell, muszáj, és ráadásul ez a 7 pontos különbség, ami az első és a második hely között van, ez bizony sokat ér, tehát meg kell próbálni olyan helyzetben is, amikor eddig megérte ülni és megvárni azt, hogy az a 2 pont plusz, ami 8 és a 10 közt volt, az később majd kifizetődhet.